Sziasztok srácok, én Táj vagyok, és mivel már nyár óta vártam a mostani szezon, így adta magát, hogy egy külön videót szenteljek ennek a dömpingnek. Annyit előjáratban azért megsugok, hogy nagyon ígéretes szezon ez a mostani, így mindenki megnyugodhat, szerintem lesz mit néznünk. Illetve tudom, hogy kicsit el vagyok tűnve, viszont várhatóan 2 rész jönni fog most a Magyar Szinkronos Animék című sorozatból, érdemes lesz figyelni tehát. Viszont a mostani a 2024-es téli szezonunkra visszatérve, pár szó a többi szezonos darabról. Megkaptuk a Classroom of the Elite harmadik évadát, amit be kell vallanom, hogy én a második évad közepén droppoltam, amit a cselekmény slampossága okozott, viszont érdekel a sztori, így lehet, hogy újra belevágok. Teret kapott a Mushroom második évada, a Tokumichi Moonlight Fantasy második évada, ami amúgy nekem nagyon tetszett, tehát annak ellenére, hogy milyen idétlen főszereplőt kaptunk, nagyon kis jópofa darabról van szó, tehát ez fixen nézős. Yakuchara Tomozaki-kun második felvonása. Amit szintén vártam, ez az anime a Hikimori kicsit antiszosz karaktereknek külön érdekes lehet, mármint az első évad is tele volt egészen jó tanácsokkal, hogy tudsz megnyílni, megváltozni kicsit, nyitni mások felé. Mindezt videójáték kedvelők némi romantikus vonallal csomagolva. Itt van még a Boku no Kokoro no Yabayatsu második évada, illetve a Shin no Nakama második évada, ami számomra meglepetés volt, mert az első évadot is ilyen random néztem meg, Anime Hungarin még tavaly. De mivel nem volt rossz az első, így ez is várhatóan nézős. A Shaman Király második évada, Urusei Yatsuru 2022 második évada, a Hike Garden második évada, a Hikari no Ou második évada, Sinduleiti Noir Part 2 és a Kingdom 5. Jézus Mária évada, és az általam nagyon várt Aono Exocrist harmadik évada. Én nagyon szeretném, ha jó lenne, a második évad kicsit gyenge volt szerintem, főleg az első évadhoz mérten, de van benne potenc, csak aknázzák ki rendesen. A 45 induló animében bőven akadtak kiemelkedő darabok, így amiknek a top 10-ben nem sikerült bekerülniük, viszont ígéretesnek tűntek azokról most röviden. Kyujitsu no Waramona-san. Egy másik bolygóról érkező gonosz szervezet megpróbálja átvenni a hatalmat a föld felett. A tábornok ennek a szervezetnek a katonája, aki minden egyes nap fáradhatatlanul küzd és élet-halál harcot vív a föld védelmezőivel. Ma azonban szabadnapos, és az első rész folyamán mindig szabadnapos. Na szóval az alap igazából Power Ranger koncepciónak egy túlgondolása. Valamilyen szinten, ugyanis itt a gonosz oldalról közelíthetjük meg a dolgot, ja meg nincsen meha szuperfúziós epic battle. Hogy telik egy gonosz szervezet tagjának mindennapja a földön. Tetszett. Semmi komoly, nagyon csilles kis aranyos menő karakterekkel, de semmi több. Kíváncsi vagyok, mit fognak tudni kihozni belőle. Kekkon Yubiwa Monogatari. A történet egy fiatal fiúval indít, aki az erdőbe játszva figyelmes lesz egy élénk sárga fényből kisétál a szőke lányzóra, aki arra kéri, hogy legyen a barátja. Itt Sato és Hime szomszédokként a legjobb barátokként töltik el a következő 10 évet. Majd mikor egy nap Hime bejelenti, hogy búcsúzik, hiszen el kell hagynia ezt a világot, és össze kell házasodnia, Sato megtöri ezt a frigyet, így neki kell elvenni a gyerekkori barátját. Aj, szegény. A lényeg, hogy itt férfitársaim a Keblek szabadon és üdén. Na meg persze 3 besorolást is kapott, tehát Satónak teljesül azon kívánságai, amik számunkra csak dédelgetett álmok. Watashi wa Urabos Desuga Mao Deva Aremasan. Az anime egy otome game koncepciót visz azzal a pikantériával, hogy az első rész a játék sztoriával indít, majd amikor vázolta a karaktereket, a tényleges főszereplőnk is bemutatásra kerül, aki reinkarnálódott ebbe a játékba, viszont nem akárkiként, hanem a rejtett boss testében, az emlékei birtokában pedig elkezdte magát túltápolni, hogy ne jusson arra a sorsra, ami eredetileg meg lett írva számára. Az anime alapja tetszik, de a megvalósítás sokszor megbotlik, illetve az első rész akkor lett úgy tényleg jobb, mikor a főszereplő bekerül. Addig azért na. Tehát nem tudom, mi fog ebből kisülni, lehet, hogy jó lesz, azért nézzetek rá. Ishura. A történet a démon király rémuralma után játszódik, ahol 2 diáklány gyakorolja az abban a világban használatos kvázi mágiát. Ezt az egészen idilli képet töri meg hirtelen a város közepén lévő, eddig Hazamatának hitt gólem. A város hirtelen romba dől, Juno barátnőjének ezüstös haját pedig beborítja a vörösen izzó vér. A lánya félelemtől menekülve egy tisztáson találja magát a város zajától távol. Mikor több gólem is előkerül, egy ismeretlen ebben a világban látogatónak nevezett fiú menti meg Junót, és csak úgy szórakozásból végez a hatalmas fémszörnyel is. Így milyen érdekes hangzik, nem? Hát pedig ez nagyon nem ennyire egyértelmű.
Kezdjük egyből a rajzolással, néha kapunk egy megrajzolt állóképet egy kis effektel megspékelve, mintha mozogna. CGI robotokkal való harcot, Később pedig egy smooth, végig igényesen rajzolt dinamikus jelenetet menő hangokkal, látványos koreográfiával. Karakterek. A főszereplő nő az első rész elején nagyon ilyen leszbi vibe-ot vitt kis szendevonallal, majd mikor a srác megmenti, jön azzal, hogy utálja az erőseket, és a benne lévő bűntudatot, hogy ő gyenge, azzal próbálja kompenzálni, hogy a világban rengeteg erős egyén akad, aki tuti képes kinyírni megmentőjét, és mivel aranyos ez a Juno, elvezeti a harcmániát Shuichirot az életét kiontható egyénekhez. Milyen aranyos tőle, ugye? Történet. Szintén az elején eléggé laposan vitte a sztori, és ahhoz képest, hogy hirtelen váltottunk, azért a gólemes jelenet sem segített a figyelem felkeltésében. Akkor váltott unalmasból tényleg baromi érdekessé, mikor Shuichiro meg elkezdett hentelni. Plusz a végén való moment, hogy valószínűleg kapunk még ilyen bedesz harcokat. Hát igazából ezért város ez a darab. Ha kapok még ilyen momenteket, már megéri. De ez a Juno lány, ez kegyetlen. Isekai de mofu nande suru tame ni gambattemasu Luffy Paradise. Aki Tsumidori, egy 27 éves irodista, Karoshiban, tehát túlhajszolásban meghal, egy késői nap, mikor hazaér. Jön egy snit, hogy Kami-sama átküldi egy másik alternatív, a mi világunkkal párhuzamosan működő világba, és választhat egy bizonyos dolgot, amit szeretne. Erőt vagy valamilyen skill helyett Midori egy dolgot szeretne, pihepó állatokat simogatni. Újra is születik, tehát egy nemesi származású családba, ahol harmadik gyerekként mondhatni jó módban és kényelemben nevelkedhetne, ha nem kapna akkora figyelmet, mint amit. Ugyanígy ez a képesség, amit kapott, túl erősnek bizonyul, hisz a legendás állatok és bestiák is imádják Nefertimát. Az anime már túlságosan is aranyos. A rajzolással nem igazán voltam annyira kibékülve, mint az elsőre gondoltam. Vegyesek a karakterek, a lények mozgása is, viszont ami a leginkább kizökkentett engem a főszereplőnk, tehát ez egy isekai, régi emlékekkel, tudjuk, lerágott csont. Ismeri mindenki. Na de itt hiába van egy 27 éves nő, egy 4 éves testében, a biológiai kora szerint viselkedik majdnem végig a karakter. Néha van egy belső monológ, utána meg igaz, hogy írtó aranyosan, de püntyölködik, délutáni alvások, úgy beszél, rácsodálkozik mindenre, úgy élvezi az állatokat, tehát nem látom értelmét, hogy miért isekai. Akkor is jól tudna, vagy legalább így tudna ez működni, ha nem isekai lenne. Mert ezt a képességet ettől függetlenül megkaphatta volna az előző élete nélkül is. Ezektől eltekintve amúgy egy aranyos darab, humora is jó, úgy ahogy tényleg megmosolyogtat, ez a könnyedebb darab, valahogy így kell hozzáállni. Saikyu Tank no Meikyu Kouryaku. Egy fantasy világban, ahol a mágia és a kasztok megléte adott. Egy veterán tankot, név szerint Rudot ismerhetünk meg, hősünk imádja a hugát. Mivel ő gyengélkedik, így a bátyja egy különleges gyógyírt próbál találni, és erre tökéletes lehetőséget jelentett számára a hős csapatában harcolni. De a gyógyszer megléte előtt elbocsájtották. Így vezeti fel számunkra az anime az alapot, ami gyors leszek, baromira tetszett. Tudom, Shield Hero láttunk már ilyet, de nem lehet megunni. Igaz, első rész alapján azért nem kaptunk túl sokat belőle, de tetszett. Talán a rajzolás, ami azért néha hagy némi kivetni valót, és igazából az első rész kb. Vázolja az első évadot. Tehát, hogy meglepjen, vagy bármiféle váratlan fordulatot hozzon, abba erősen kételkedem. De így ennek tudatába kell hozzáállni, ehhez is. Nem akar több lenni, mint ami. Mahou Shoujo Nia Kogarate Ushin Over Magical Girls. Hiragi Utena, egy középiskolás diáklány, aki rajongója a városokat védő mágikus lányoknak. Tudjátok? Nem. Egy forró délutáni nap azt kívánja, bárcsak ő is olyan lehetne, mint a bálványai. Mire a háta mögött a megjelenő lény azt válaszolja, hogy lehetsz, ha akarsz. Ám Hiragi a mágikus lányok ellen lett kiválasztva, mint az ördögi szervezet egyik gonosztevője. Az anime pikantériája ekkor mutatkozik meg, pontosabban akkor, amikor a bálványai ellen találja magát, és a szeretet helyett megmutatkozik az igazi éne. Mégpedig imádja, amikor mágikus lányokat szenvedni látja. Nem tudom, hogy lehetne finoman jellemezni ezt a darabot, basszottul el van basszó. De attól, hogy egy elborult darab, jó humorra van. Nem tudom, mi ez a szezon, de ez a fantasy humor vonal most nagyon erős lett. És az a durva, hogy működik. A látványa a minőségi darabokhoz sorolható be, a történetet vagy hatalmas mélységet ehhez a darabhoz nem kötnék vagy várnék el. Ez az a darab, ami nem akar fárasztani, kizárólag szórakoztatni, azt is legelborultabb formában. De nézzük azt a top 10-et végre. 10. helyezett. Majoto Yaju
Ti elgondolkodtatok már azon, hogy a szépség és a szörnyetekben a herceget megátkozó boszorkány vajon ki lehetett, vagy mi okból létezett? Az előbb említett alkotás kifordított alapját kaptuk, ugyanis ebben a világban a boszorkányok a régmúlt idők óta egy csoportja állt mindig is a varázslás csúcsán. Boszorkányok néha segítenek az embereknek, néha pedig megátkozzák őket. Szóval, hogy is lehet visszafordítani egy boszorkány átkát? Az első a kölcsönös szerelmes csók, a másik mód, ha a gyűlölettel teli boszorkány meggondolja magát. Történetünk két delikvense ezeknek a boszorkányoknak az ártalmatlanítására szakosodott. Meglepően tetszett. Az alapot leszámítva kicsit FMA vibe-ot érzékeltem, így az első rész alatt. Hogy mennyire tudják ezt fokozatosan kibontani, az továbbiakban kiderül. Én tuti pörgetem, tegyétek ezt ti is hasonlóképp. 9. helyezett. Gekkai Alice. Alice de Clarence az első életében borzalmas királynő volt, aki az egész országára csak bajt hozott, míg végül a férje, vagyis a király mágiára vetette. A következő életében, hogy vezekeljen az előzőben elkövetett bűneiért, hősnőnk sebész lett, hogy életeket mentsen. Azonban egy sorsfordító repülőgép szerencsétlenség miatt ismételten elhalálozik. És az utolsó kívánsága, hogy bárcsak újra kezdhetni az előző életét. Kívánsága teljesül, és következő pillanatban újra 16 éves Alice de Clarence testében ébred fel. Ezzel lehetőséget kap az újrakezdésre, és egy másfajta életre. Úgy dönt, megváltoztatja a saját és a család tagjai sorsát azzal, hogy orvosként fog tevékenykedni. Vajon sikerülni fog neki? Megváltoztathatja végzetét? És a herceg vajon más szemmel fog nézni rá? Az anime nagyon megnyerő volt. Nem tudom, mi van ezzel a szezonnal, de annyira az én szájízom szerint van kikeverve, hogy most rendesen el vagyok kényeztetve. Viszont nagyon basic a rajzolása. Nagyon megnyerő, hogy bemutatást enged a második életébe. Engem megérintett. Tegyetek egy próbát ti is vele. 8. helyezett. Chiu Mahou no Machigatta Tsukiakata The Wrong Way to Use Healing Magic. Az idei év egyik isekai animéje, a történet a megidézés vonalat viszi. Ám itt az elején megismerhetjük látszólagosan a diáktanács két tagját, illetve a főszereplőnk Ken Usatót. Egyik iskolai nap végén egyéb dolgok miatt a három diák együtt menne hazafelé, amikor korai ismerkedésüket megzavar egy idéző varázskör. Az egész pikantériája, hogy Usató véletlen lett megidézve. Nem várt személy, de itt nem az vár rá főszereplőnkre, mint a másik ilyen animében. Nem, ő más képességgel bír, és egy igen érdekes karakter veszi kezelésben, avagy a szárnyai alá. A rajzolás néha elég sablonos, semmi kiemelkedő, aztán így hirtelen vált egy karakter közelére, vagy egy mozdulasorozatra, és az nagyon szép és folyamatosan lett megalkotva, tehát kicsit vegyes ez a darab megjelenítés fronton. De a sztori eddig érdekes, akkor hogy kifejezetten semmi újat nem mutatott, de én szeretem az isekai sablont, főleg ami meg van spékelve egy kis humorral. Ennyi bajunk legyen, én azt mondom. Amúgy én arra számítok, hogy ez a darab bedesz lesz. Kíváncsi vagyok, hogy használja majd a képességét a váratlan hős. 7. helyezett. Orokana Tenshi wa Akumato Oduru. Akazu Masatora egy frissen átiratkozott diák, aki olyan bemutatkozás rittyent, hogy sírva nevettem fel. Na már mi ez? Hősünk, ahogy meglátja a pattását, instant beleszeret. Később láthatjuk is, és el is mondják, hogy Amane Lily eléggé zárkózott a fiúk tekintetében, ám Masatorával valahogy más a helyzet. Lehet, hogy vele Masatorna? Itt, ha vége lenne, valószínűleg ez egy egyszerű romantikus anime lenne. Aha, de nem ennél. Ugyanis itt hamar kiderül, hogy Akazu Masatora egy démon, aki azért jár középiskolában az emberek világában, hogy harcosokat találjon a pokol és a menny közötti háborúhoz. Ezt mikor naívan elkotyogta Lilithnek, arra számítva, hogy a lány beleszeret, meglepetéseire rá kell jönni, hogy ősi ellenségek, ugyanis ő egy angyal. Imádtam az első részét, borzasztóan vicces és jó pofa volt. Most tudjátok, melyik páros jutott így eszembe őket látva? A Toradorából Ruiji és Taiga. Most gondoljatok bele, ott egy realisztikus földhez ragadtabb tigris-sárkány kombót kaptunk, itt meg egy démonangyal párost, hasonló karakterjegyekkel, de persze tudom, a Toradora egy brutál jó anime, de ha már valamilyen szinten felmerül bennem ennek az anime nézése közben, az kizárólag csak jót jelenthet. Hatodik helyezett.
Yubisakito Renren. Sign of Affection. Tudom, hogy mindenkinek már ki van a bréje azzal, hogy lovaglok a rajzolás minőségében ebben a videóban, na de itt, ajaj, egy egészen egyedi és gyönyörűen minőségi rajzolással dolgozik ez a darab. A történet középpontjában Itose Yuki, egy siket egyetemista diáklány áll, aki egy váratlan cselekmény folyamat során megismerkedik egy az ő egyetemére járó sráccal, Nagi Itsuomival. Hősünk világa elkezd kitágulni, és bár Itsumi 3 nyelven beszél folyékonyan, a jelbeszéd nem tartozik közéjük. A két karakter már az első rész folyamán elég nagy lépéseket tesznek a másik irányában. Ezzel párhuzamosan Yuki barátnőjének is van egy úgynevezett csodálója, Itsumi munkatársa. A két lánynak így van ürügye a kávézót sűrű látogatni, ahol a srácok dolgoznak. Mint már említettem, a rajzolás kellemes, ahogy a Yuki karaktere is. A két főszereplő kémiája is jól működik, bár furcsa, hogy ennyire gyorsan és kölcsönösen nyitnak egymás felé. Kíváncsian várom, hogy mit hoznak ki belőle. Ha szeretnétek egy igazán minőségi feromonzuhanyt, ez lehet, hogy tetszeni fog. 5. helyezett. Seven Time Loop. Egyszer újjászületni lenyűgöző tud lenni, de a gonosz úrilány, Risha Imgard Westner már a 7. alkalmon van túl. Korábban volt már sikeres kereskedő, szobalány, alkimista és bátor lovagnő is. Így most már csak élvezni szeretné az életét, és csak egyetlen ember akadályozhatja meg ebben, Arnold Hein, egy ellenséges nemzet hercege, aki a világuralomnak törő tervével az előző életeiben mindig a lány végzetét okozta. De 6 életnyi tudással és tapasztalattal is eltökélt, hogy ezúttal megtöri az időhurkot, és miután a vőlegénye felbontja az eljegyzésüket, hősünk készen áll rá, hogy végre valóra váltsa az extravagáns álmait. Aztán igencsak meglepődik, mikor a palota kertjében Arnoldba botlik, aki még aznap este megkéri a kezét. Annyira meglepett ez a darab, hogy kerestem az állam. Magában az időhurkos darabokat nagyon tudom szeretni. Emellett a menő karakterek és az érdekes alap mellett a kvázi gonoszunk aurája, illetve hogy ebből hogy fog majd átmenni a romantikus szál, egyedül nekem a grafika. Nem csúnya, sőt, de ez lehet megért volna egy magasabb minőségi megjelenítést, annyira adta. 4. helyezett. Sasakito Picha. Hatalmas nagy meglepetés, te Jézus Mária! Mi ez az anime? Annyit nevettem rajta, hogy az nem normális. Mondom a sztorit. A főszereplőnk egy 30-as évének vége felé járó férfi, aki irodai munkájában kezd így megpunyadni. Monoton mindennapjait a cuki állatok nézése egészíti ki, amikor elhatározza, hogy már pedig vesz egy kis kedvencet, és a régóta áhított hatalmas szörmok helyett választ egy verebet. Igen, egy házi verebe lesz a Sasakinak, ami még hagyján, de a csillagszemű veréb tud beszélni. Aj. Nem akármilyen veréb ez, hanem reinkarnálódott típus. Tehát folyékonyan beszél, amire még rákontráz 2-t, ugyanis varázsolni is tud. Így veszi kezdetét az izgalmas sztori. Amúgy a veréb megtanítja főszereplőnk varázsolni, világok között utazni, és egyéb finomságokat rejt még az első rész. Ami érdekes, hogy itt mindkét világ rejt majd meg nem szokott dolgokat minden téren. Tehát főszereplőnkkel egy kvázi kereskedelmi menedzsment játék veszi kezdetét, és utána egy hős szál is kezd mindezt párhuzamosan kibontakozni, ami eléggé furcsa. Sőt, pár érdekes mellékkarakter is olyan meg nem szokott, tehát némi főbossz főnök vibe, egy kis szerelmi szál, ami meglátjátok miért érdekes ebbe a darabba. Tehát az alap nagyon jó, és meglepően jól tud működni. Én külön örültem, hogy 50 perces volt az első rész, több dologra tudott kitérni ezáltal, jobban is be tudta mutatni az alapot, viszont pár olyan pluszt is mutatott, ami nagyon ködös még. Remélem nem fogják elrontani. Az első rész nagyon tetszett. 3. helyezett. Dungeon Mesh. A történet egy régi legendával indít, miszerint egy régi királyságot megszállottság alatt tart egy egészen eddig ismeretlen faj. Ezért egy nap a király a föld felszínére siet ezt elmondani a fent élőkkel. Lényegében fantasy lények népesítik be a föld alatti várat, amit hőseink kazamataként tartanak nyilván. Ebben a kazamatában van hősünk csapata, ám mivel 3 napja nem ettek, így lomha mozgások okán kikapnak egy hatalmas sárkány ellen. A csapat végítéletét megakadályozza a lovak húga, mivel egy varázslat segítségével kiteleportálja a csapat összes tagját saját magán kívül. Hőseink megmaradt tagjai pedig próbálják megmenteni a megmentőjüket. De sietniük kell, mivel addig kell odaérniük, míg a sárkány meg nem emészti azt. Így hát elindulnak vissza a kazamatába, de mivel pénzszűkébe vannak, viszont valamit enniük kell, így az az ötlet támad, hogy a dungeon szörnyét fogják felfalni.
Az anime nagyon erősen építkezik a humorra, egyedi rajzolásával, illetve tudjátok a karakterek arc megváltoztatásával, még rátesz 2 lapáttal. És a setting ebben a környezetben egy comedy fantasy világban, hát nagyon éltem. Egyedi és érdekes darab, mindenképp nézzetek rá. Második helyezett. Dosankogal van Namara Menkoi. A középiskolás Tsubasa Hokkaidon található Kitami városba költözik, ahol egy buszmegállóban találkozik egy gyaruval. A divatos lány látványa, ahogy a fagyos hideg ellenére miniszoknyában és térzokniban áll a fehér, hófőtte táj előtt, szinte megbabonázza. Majd mikor útbeigazítást kér, annyira elvesztette Tsubasa a fejét, hogy még a hazavezető buszra is elfelejtett felszállni. Másnap kiderül, hogy nem, hogy csak egy iskolában, de egy osztályba is kerül a 2 fiatal, ami a meglepő cselekménysorozat kezdetét indítja el. Érdekes alap, Pipa. Gyönyörű egyedi látvány, Pipa. Vicces rajzolása is megérintett poénok, Pipa. És a 2 karakter közötti kémia is rettentő jól működik eddig. Elég merész dolgokat mert meglépni az első rész folyamán. Ez a menő lány, bénán fiú, mégis a lány valamiért vonzódik a srácért, vonalat viszik, de az eddigiekhez képest azt lehet mondani, hogy minden téren kiemelkedőt nyújt. Egyszerűen imádtam az első részt. Ha ecchi románc kell, ez a te animéd. És doppergés az első helyzet. Solo Leveling. Hú, hát az animének a manváját ugye olvastam még talán 1,5 éve. Szóval igazából arra voltam kíváncsi, hogy a szinkront, illetve a neveket hogy fogják majd megoldani a srácok. Viszont elváráson túl teljesítettek ezúttal. A sztori röviden. A világunkban megjelennek kapuk, amelyekből más világ lények jönnek a miénkbe, viszont az emberiség jelenkori fegyverei hatástalanok ellenük. Szerencsénkre az emberek a kapuk keletkezésével párhuzamosan bizonyos erőket is kaptak, amivel felvehetik a harcot a földet megszálló lényekkel szemben. Főszereplőnk Jinbo ebben a környezetben egy igen szerencsétlen helyzetben éli mindennapjait, ugyanis a leggyengébb vadászként van elkönyvelve. Az első rész a napi dungeon tisztítást mutatja be, ami tartogat pár meglepetést. A White Picture által letett grafikait nagyon erős lett, leginkább a harcok folyékony hatása, illetve annak dinamikája, ami nagyon jól tudott adaptálódni a sztorihoz. A szinkron szerintem passzol mindenkihez. Japán szinkront kaptunk, ami a nevekkel furcsa, de nagyon örültem neki. Gyerekek, Solo Leveling japán szinkronnal. Ez milyen menő már! Arról nem is beszélve, hogyha ezt a szintet viszik tovább, az kemény lesz. Egy dolog van, ami aggaszt, az a 13 rész, amúgy nektek mennyire jött be az első rész, srácok. Mármint én ismerem a sztorit, de ha belegondolok, az első rész nem mutatott túl sok minden. A végén felvezeti a második részt, amikor éppen beindulna, amolyan csali effektusként. Tehát nektek hogy tetszett, mit gondoltok eddig róla, írjátok le. Én imádtam, mindenképpen nézzétek. Ahogy a szezon, úgy ez az év is erősen bekezdett. Nem tudom, mikor kaptunk ehhez hasonló felhozatalt utoljára. Annyi biztos, hogy unatkozni nem fogunk. Nektek hogy tetszett? A te listát hogy néznek ki? Szinte biztos vagyok benne, hogy máshogy. Ne felejtsd hát megosztani velem. Így a videó végére érve boldog új évet, hisz ez az első videó az évben. Tudom. Illetve ha tetszett ez a videó az újonnan debütált animék mellett, akkor mindenképpen koppintsatok a like-ra, illetve ha még nem lennétek, iratkozzatok fel. Az elérhetőségeket a leírásban megtaláljátok, én Táj voltam, köszönöm a figyelmet, sziasztok!